Pénteken folytatjuk a bajnokságot Nyíregyházán. Az első fordulóban egy szoros mérkőzésen le tudtuk győzni az MTK csapatát. Most a bajnokság talán legerősebb csapatához utazunk. Finoman fogalmazva is nem mi vagyunk a mérkőzés esélyesei, de ez ellenében megpróbálunk helytállni, és hogyha lesz esélyünk, akkor győzni is. Őket is utolérte a koronavírus, így karanténba töltöttek 2 hetet. Nem tudjuk, hogy pontosan melyik játékosok hogy fognak felállni, melyik játékosok fognak játszani, hogy kik fogják visszakapni a sportorvosi engedélyüket. Ha komplett csapattal állnak ki ellenünk, akkor majdnem azt mondhatnánk, hogy ez egy NB1-es kerettel rendelkező csapat, és meglátásom szerint ha ők kompletten játszanak, akkor nagy esélyük van, hogy megnyerjék ezt a piros csoportot. Otthon nagyon erősek. Megpróbálunk ellenük egy gyors játékot játszani, és fegyelmezetten, minél kevesebb eladott labdával, hogy ne tudjanak könnyű kosarakat szerezni. Tele vannak rutinos játékossal, olyan játékosokkal, akik már bizonyítottak az NB1-be. Náluk játszik a magyar mezőny egyik legjobb irányítója Ubi a személyébe, akinek a semlegesítése egy külön feladat lesz számunkra. Őt mindenképpen féken kell tartani, mert ő már az NB1-be is bizonyított, hogy képes mérkőzéseket eldönteni, jól lát a pályán, ponterős, hát valahogy megpróbáljuk semlegesíteni. Bízok a fiúkba, egy kicsi önbizalmat szereztünk az MTK ellen, nekünk is vannak nehézségeink, de megpróbálunk ezen túllépni. Vannak hiányzóink, de hát mindig azok a legjobbak, akik adott pillanatban a pályán vannak. 3, 4, 5.